üdvözletem mindenkinek, szép napot kívánok! Elérkezett ez a pillanat is, kezdődik a sorrendben 300. fuvar videó. Azért ennél több videó készült, meg van fönt a YouTube csatornán, de ami fuvarról szól, abból 300. Legalábbis ez a 300. Közben én itt állítgatom a távolságtartást, meg a tempomatot. Szóval eljött ez a pillanat is. Itt most hallgat Peti barátom kérésének teszek eleget. Ő kérte, hogy legyen már itt ebbe a videóba egy olyan rész is, ahol szemből vesz a kamera. Habár én nem nagyon szeretek szerepelni. Lehet, hogy ez úgy látszott is a videók során, hogy azért a kezdeti videókban nem is voltam benne egyáltalán, aztán egyszer csak úgy bele-bele kerültem néha-néha. Azt volt, amikor ugye ilyen megemlítések és egyebek esetén úgy szintén így szembeültem a kamerával, de nem nagyon szeretem én ezt. De mindegy, hát Peti ezt kérte, akkor én teljesítem. És hát kezdeném én ővele. Hát ősetek nagyon, akkor sem tudom pontosan, hogy mikor is kezdődött a mi ismerettségünk, mármint a személyes ismerettségünk. Ő nagyon kenivágja ezeket a dátumokat, én nem. Én valahogy, mint a videókból is kiderült, sok esetben mondok marhaságot, hogy éppen mondom reggel, hogy milyen nap van, aztán közben mégse olyan nap van, meg tudom én mondom, hogy 2016, és közben már 2017, úgyhogy bocsássa meg nekem, főleg Peti, de mindenki más, bocsássa ezt meg nekem, hogy én most nem tudom, 2003, azt hiszem 2003-ban találkoztunk személyesen először. A találkozásra magára emlékszem, de hogy az pontosan mikor volt a dátum, az nekem már kiesett. Na mindegy, és hát utána 2004. március 17, szerintem ezt jól tudom, március 17-e 2014-ben, mert a múltkor nekem úgy derengett, amikor Peti kirakta erről a képeket, hogy 2014. március 17, azt hiszem az volt, hogy akkor találkoztunk úgy, hogy én kamionnal voltam, és akkor ott beszélgettünk egy kicsit, meg fényképezkedtünk, ott még a LXT-169-es rendszámú sárga vasaló előtt, mellett készültek a fotók. Mert ugye azért tudom ezt a dátumot, mert a múltkor, mikor Peti megemlékezett erről az eseményről, akkor ő írta, hogy 2014. És hát az nekem nagyon közelinek tűnt, és mondom, nem, én nekem úgy rémlik, hogy 2013. Úgyhogy ő írt is hozzá valami évet, hogy 2014-ben 4 évvel ezelőtt, vagy valami ilyesmit írt talán, és akkor már mondom, 4 évvel ezelőtt, az 2013-ban volt. Ezt így válaszoltam neki így üzenetként, és aztán ő felhomályosított, hogy pedig ez 2014-ben történt ez az eset, úgyhogy így emlékszem rá, vagyis így emiatt emlékszem én erre a pontosabb dátumra. Aztán lehet, hogy nem jól emlékszem, de nekem úgy rémlik, hogy március 17 volt az. Na mindegy, hát ez van. Hát egy kis visszatekintés. Ez a videó sem fog sokban különbözni a többitől, mondhatni semmiben sem fog különbözni a többitől. Ugyanolyan uti videó, megyünk a felrakóról felrakóra, aztán lerakóra. Nem is tudom pontosan, hogy most ebben a videóban egy felrakó van, vagy kettő felrakó van, fogalmam nincs. Úgyhogy nem nagyon fog itt változni úgy különösebben semmi a videónak az összetételébe, és a továbbiakban sem tervezek változást, pedig aztán
elég sok kritikát kapok, hogy valami tartalmat is vihetnék most már bele a videókba, meg már dögunalom, unalmas az egész, ki kíváncsi erre, senkit nem érdekel, hogy most megyünk felrakóról, lerakóra, A-ból B-be, és aztán utána majd onnan vissza. Azt korábban már mondjuk igaz, hogy régen volt, amikor mondtam, hogy nekem eszem ágába sincs akciófilmet csinálni, mert én nem hollywoodi akciófilmet akarok csinálni, hanem tulajdonképpen azért indult el ez az egész, hogy megmutassam azt, hogy mivel jár ez a munka, miből áll ez a munka, mit kell itt csinálni, hogy történnek a hétköznapok, a hétvégéken esetleg van-e valami olyan említésre méltó. Mert az, hogy most tudom én, pocsék idő van, és ott vagyok a hétvégén a parkolóba, és akkor bújom az internetet, meg tudom én, eszek, iszok, meg esetleg elmegyek néhányszor a benzinkúthoz, meg ott bent körülnézek, meg stb. Erről nem csinálok videót, mert ez erről mit csináljak. Ha elmegyek esetleg valamerre kújtorogni, kicsit nézelődni, sétálni, stb., akkor arról készül videó, és hát a jó múltkor pedig ilyen élő, Facebookos élő videót is közzétettem, úgyhogy ilyenek vannak. De aztán azon túlmenően pedig, mint már többször mondtam, az a jó, amikor nem történik semmi. Amikor nincs semmi érdekes, mint most is, irány az ég alja, megyünk az autópályán, és nem történik semmi izgalmas. Mert ha itt ebben a munkában valami izgalmas történik, akkor az nem biztos, hogy jót tesz az ember idegrendszerének, meg a, hogy is mondjam, az életkorát is megrövidítheti egy-két évvel néhány olyan stresszesebb pillanat, ami nem kell. Nekem ez a véleményem. Úgyhogy igen, tudom, nem túl nézőbarát, meg nem túl, hogy is mondjam, emberbarát dolog ezt mondani, hogy akinek nem tetszik, aki unalmasnak találja, az nézzen valami mást. Az nézzen meg egy nem tudom én, Halálos fegyver című filmet, vagy valami. Itt ezekben a videókban nincsen semmi megrendezve. Biztos tudom biztos, hogy nézettségnek sokkal jobb lenne, hogyha én minden videóban, itt tudom én, csinálnék valamit, teszem azt, árokba csúsznék, vagy úgy eltévednék az erdőbe, hogy beszorulnék a fák közé, meg stb. Ilyen-olyan dolgok történnének. De hála az égnek nem történnek. Nagy ritka, ugye történt, sajnos voltam olyan ökör, hogy bementem a sárba és beragadtam a kamionnal még valamikor tavaly, de ez 9 év alatt egyszer történt meg velem, és nagy valószínűséggel többször nem is fog. Ha csak nem megint majd valamikor egy ilyen sötét esti órán, már az utolsó percekben, a vezetési időm utolsó perceiben le nem megyek megint egy ilyen útra, mint ahova a múltkor is lementem, egy ilyen murvásra, azt esetleg reggelre ott elsüllyed a kamion. Akkor igen, történhet ilyesmi, de így tudatosan, szándékosan már nem fogok bemenni ilyen földútra, főleg esős időben. Szóval vannak rajtam kívül még nagyon, hát nem nagyon sokan, de vannak jó páran, akik csinálnak így kamionos videókat. Ott van például általam nagyra becsült Lacika, ST22 Lacika. Ő nem ilyen videókat csinál, hogy A-ból B-be, aztán onnan meg máshova, hanem ő egészen más stílust, az életmódtól kezdve, a sportoláson keresztül, az egyéb szakma csínyát, mindjárt próbálja bemutatni, megmutatni a dolgokat. Úgyhogy én ilyen irányba nem akarok elmenni, mert minek? Ő már ezt csinálja, és nem hiszem, hogy én jobbat tudnék csinálni. Sőt, biztos, hogy nem tudnék jobbat csinálni.
És aztán van még más kamionos is, akik kamionosok, akik csinálnak videókat, és ők is azért valami más stílust képviselnek. Én ezt csinálom kezdetek óta, tudom, hogy fejlődni kéne, meg a csoda tudja, mit kéne még, de én nem szeretném az se, hogyha az jönne le, ezt már korábban is mondtam, hogy most én valakit majmolni kezdek, valakit elkezdenék utánozni, hogy most ő csinál ilyen-olyan videókat, akkor most én is csinálok ilyen-olyan videókat. Nem, én legfeljebb kameraállásokat változtatom, jó, igen, tudom, most elég ritkán van olyan, hogy beteszem ide belőle a kamerát, és akkor ilyen belső kamerás felvételek vannak. Vannak olyanok is olykor, de többnyire olyan szélvédőre kirakott kamerával vannak a felvételek, mert olykor olyan tájakon, olyan helyeken járunk, amiből belülről nem nagyon látni semmit. És akkor meg ezért kapom a ledorongolást, hogy nem raktam ki a kamerát az ablakba, pedig milyen szép helyeken jártunk, és nem lehet látni a környezetből, a tájból semmit. Úgyhogy teljesen mindegy, hogy melyik ujjamat harapom meg, mind a kettő fáj. De nem tudok mindenkinek kedvére tenni, és nem is lehet, akármennyire is szeretném. Igen, kezdtem azzal, hogy visszatekintés. Hát mióta csinálom én ezeket a videókat? 2003? Azt hiszem 2003. 2003 nyár vége felé szerintem onnantól indult ez a folyamatos fuvar videózás. És hát azóta azért elég szépen sikerült bejárni Európát. Azt hiszem, talán könnyebb lenne felsorolni azokat az országokat, ahol nem jártam, amiről nem készült videó. És hát ez tudomásom szerint Írország, ott nem voltam. Aztán a balti államok, ugye Lett, Litván, Észtország, ez is kimaradt. Finnország, ott se jártam. Görögország, ott se készült videó. Ha jól emlékszem, Romániába sem, meg Szerbiába sem, Horvátországba sem. Viszont jó, ilyen kis városállamokat nem sorolok fel, hogy Liechtenstein, meg Monaco. Mondjuk Monacóról föntről készült ilyen madártávlatból, de ezeket nem sorolom fel, úgyhogy ezt leszámítva szinte az összes többi országba jártam és készítettem róla videót, városokról is. Van még azért a bakancs listán egy-két város, ahova még szeretnék majd eljutni, hát meglátjuk, hogy lehet összehozni. Nem is tudom, mit akartam még, mert olyan lüke vagyok, hogy nem írtam föl, pedig úgy töprengtem rajta, hogy így menet közben jutnak eszembe dolgok, hogy mit fogok majd elmondani, és akkor azt azért föl kellett volna írni, hogy mire akarok még kitérni, de most nem jut eszembe, úgyhogy most egy kicsit kapcsolom a kamerát, és akkor majd később, hát ha eszembe jut, és akkor még lehet, hogy egy-két percig dumálok. Még az jutott eszembe, hogy vannak ugye hozzászólások a videók alatt, és hát van egy-kettő rendszeresen visszatérő, akik így nem tetszésüket nyilvánítják a videókkal kapcsolatban. Az egyik kedvencem Elemér Denevér. Mostanában nem láttam, hogy hozzászólt volna, de korábban eléggé szorgalmasan írogatta a nem tetszését, meg voltak mások is. Hát az a helyzet, hogy én ezeken nagyon jókat tudok mosolyogni, és hát a válaszokon is, amit más nézők írnak nekik válaszként, hát azokon is jókat derülök,
Úgyhogy ha ők ezt netán olyan szándékkal írnák, hogy most engem ezzel fölbosszantanak, hát akkor nagyot tévednek. Én azon már réges-régen túl vagyok. Régen még kezdet-kezdetén azért bosszankodtam, hogy meg nem értettem, hogy most miért. Kit bántottam én meg azzal, hogy a jáksó, a navigációs hang, és véleményem szerint sokkal több embernek tetszik, mint akinek nem tetszik. Akinek nem tetszik, az akár le is halkíthatja a videót, ha csak esetleg a képekre kíváncsi. Úgyhogy nem tudom, ahogy mondtam, nem tudok mindenkinek kedvében járni. Hát sajnos ezt ugyanúgy kérem, hogy viseljék el a kedves nézők, mint ahogy én elviselem a különböző hozzászólásokat. Úgyhogy mondom, kedvencem az a denevér, és amikor valamelyik hozzászólásába írta, hogy én egy cintányérfejű vagyok, azon nagyon jót nevettem, azt tetszett. Úgyhogy még ezt szerettem volna mondani, és ha még eszembe jut valami, akkor még azért visszakapcsolódok. Na igen, amit még szerettem volna elmondani, hallgat Peti barátommal kapcsolatban, hogy most megint pontos dátumot ne kérjen tőlem senki, 2014. november volt, de hogy pontosan mikor azt nem tudom, de úgy emlékszem november volt, hogy ST 22 Lacika Dajka László kezdeményezésére és szervezésével és a Kamionsuli Kft. Közreműködésében és nagyon nagy segítségével sikerült Peti barátomnak egy olyan élményt szerezni, hogy ő egy kamiont vezethetett, és hát véleményem szerint ez ő neki is, meg nekünk is egy életre szóló élmény. Úgyhogy ezt most így ezúton is köszönöm szépen még egyszer Lacikának, hogy ő ezt sikerre vitte, ezt a vállalkozást. Én is részt vettem benne, de én csak mint közreműködő. Az erről készült videó megtekinthető ST22 Lacika YouTube csatornáján és az én YouTube csatornámon is. Az álmok olykor valóra válnak, ez a címe a videónak, ha valaki esetleg nem látta volna, akkor az egyik rész, az első rész az én oldalamon tekinthető, meg a második rész pedig Lacika oldalán. És aztán Hallgat Petivel kapcsolatban még azt szeretném mondani, mostanában indult kamionos videós köszönhet neki sok mindent, vagyis hát köszönhet, mondhat Hallgat Peti barátomnak, ugyanis van egy Facebook csatorna, egy Facebook oldal kamionos videók címszóval, és Peti barátom ott szorgalmasan népszerűsíti a kamionos videó készítőit és az ő YouTube oldalaikat, YouTube csatornájukat. Úgyhogy le a kalappal és nagy köszönet neki. És hát tudomásom szerint Kelemen Andris, aki Amerikában dolgozik, mint kamionsofőr, Kelemen András, ő volt az egyedüli, aki megköszönte Petinek ezt, hogy ő népszerűsíti a Facebook oldalon a videókat, de véleményem szerint Peti ezért nem vár különösebb nagy köszönetet, de szerintem nagyon jól esne neki azért, hogyha valaki felfedezi, hogy hoppá, kicsit megnőtt a nézettség, egyre többen kezdik nézni a videókat, na vajon mitől lehetett ez? Hát én elképzelhetőnek tartom, hogy közrejátszik az is, nem mondom, hogy csak azért, mert ott népszerűsítve van, de azért az is közrejátszhat, hogy a Kamionos Videók című Facebook oldalon Peti kirakta a YouTube csatorna elérhetőségét, és
és ezáltal többen oda találnak a csatornára, mint hogyha semmiféle promó nem történt volna. Úgyhogy nagy köszönet hallgat Peti barátomnak ezért a népszerűsítésért. Mit akartam még? Azt hiszem, úgy nagyjából mindent elmondtam. Ha valami még eszembe jut esetleg, akkor elmondom. Igen, még annyit, hogy a Megemlítés című rovat most ebben a videóban lesz utoljára, ugyanis meglehetősen lecsökkent, majdhogy nem nullára csökkent az ilyen említések kérése, ami sokaknak öröm, mert elég sokan nehezményezték és kifogásolták, hogy minek kell ez, mire jó ez, hogy most csak úgy elhangzik a neve az illetőnek, mert hogy ez így hülyeség, meg minek csinálom, meg stb. De én azt mondom, van akinek jól esik, és példával jöttem, nekem is jól esett, amikor például Szalai Isti az egyik videójába éppen azt hiszem az Euro Truck Simulator című kamionos játékkal játszott, és akkor ő ebbe a videójába belefűzött engem is, mint videóst, hogy én is csinálok videókat és a kamionozásról. És én ezt én jó érzéssel fogadtam, úgyhogy én azt mondom, hogy akinek ez örömet okoz, hogy megemlítem a nevét, azt most megteszem. A videó végén, ugye mert ezzel nem akarom én terhelni a többieket, aki nem kíváncsi rá, az csak megnézte a videót, és akkor ott jön, hogy na, megemlítések következnek, kúfő ott kikapcsolja, aztán áldás béke. Aki pedig esetleg kíváncsi rá a folytatásra, hogy kinek a neve hangzik el ott a végén, akkor az pedig megnézi végig. Úgyhogy ezzel ezt a videó előtti és eszmefuttatást lezárom. Nagyon jó videózást kívánok mindenkinek, és további gyönyörű szép hétvégét. Kezdődjék a videó! Szép napot kívánok mindenkinek! 2017. március 14-e. Nem, 24-e. 24-e van. Ismét a munkafrontján. Bő egy hét kihagyás után. A múlt héten szerdán mentem haza, és most péntek van, most kezdtem a munkát. Úgyhogy tegnap este már visszajöttem Ausztriába, és rakottan megkaptam a szerelvényt, úgyhogy most voltam lerakodni. Itt az osztrák hegyek között. És most megyek rakodni. És utána irány Spanyolország. Napfényes Espanya a szokásos útvonalon valószínű, de majd meglátjuk, hogy pontosan hova is kell menni, mert azt még nem is néztem. A szokásos unalmas videó lesz ez is, gondolom, majd meglátjuk, remélem nem történik menet közben semmi. Ma péntek van, holnap szombat, holnap még tudok menni, haladni. Ma is talán tudok menni még egy kicsit, meglátjuk, hogy sikerül megrakodni. Úgyhogy aztán valamikor hétfőn, kedden, a jó ég tudja, majd meglátjuk, hogy lesz a lerakodás.
Erre felé még nincs az az eszetlen meleg, reggel olyan 2-3 fokot mutatott a hőmérő. Bent vagyunk a hegyek között. Imittamot még láttam egy-két fehér hegycsúcsot. De ez a vidék is szép. Imittamot vannak fenyőerdők, Imittamot hiányzik az erdőből egy-egy darab, hát azt most nem tudom, hogy valami vihar vagy fakitermelés, de inkább valami viharra satszolok, én arra tippelek, hogy az megtépázta itt az erdőt. Na, utánfutóval viszik a sövény levágott gajakat. A túloldalon ott az autópálya, ahova nekem el kell jutni. Itt az osztrák tanyavilág, errefelé is ilyen eléggé hézagosan vannak a házak. Preg, ha jól látom, Preg a település neve, ahova érkezünk. Micsoda trófea ott a házfalán, szarvas agancs. Balra tőlünk egy jókora kőbánya ott a hegyoldalban, meg vonat viszi az autókat. Aha. Átkelünk a vasúton. És itt jobbra mellettünk is kőbánya. És ez a feldolgozó, a kőzúzó üzem. Azt mondja, hogy 30 km/h korlátozás. Én értem, hogy van légzsák, de ennyivel. Már lassan megyünk, Laci, nyugi. Mi? 16 tonna. Hát üresen nincs ez annyi, ez olyan 14-14 és fél. És hát nem volt ott teherautó, úgyhogy elvileg az a pillanatnyi súlyra vonatkozik, de hát ez itt egy elég keskeny vacak kis út, a minden itt neki. Ennek nem volt semmi előrejelzése, mert amerre meg a navigáció akart volna vinni, ott pedig len egy 22 tonnás megengedett összsúlyra vonatkozó korlátozás volt. Úgyhogy azt nem akartam kipróbálni. De itt úgy látszik, ez a kis híd, ez volt a 16 tonnás. Valami vízátfolyás volt itt az út alatt. Hát üres a paripa, és így olyan 14 és fél. Itt is van valami kis híd, igen, ez is 16 tonnás. Hát tudomásom szerint ez a tábla, ami csak simán egy súlykorlátozás van beleírva, az éppen az adott pillanatnyi súlyra vonatkozik. És amelyik úgy van, hogy egy teherautó, és alá van írva egy súly, az pedig a megengedett összsúlyra vonatkozik, ott még üresen sem szabad átmenni. Hát
rövidesen még 4 kilométer, és akkor átmegyek, letérek erről az útról, és átmegyünk az autópályára. Ez 18 tonnás. Ez sem érint. De azért ezekhez valami előjelző táblát kirakhattak volna, de hát nem volt semmi. És itt pedig meg nem mondom a folyó nevét, amelyik mellett haladunk. Hát remélem a híd, amin át kell menni a folyón, az nem lesz ilyen 3,5 tonnás súlykorlátozással ellátva. Jó lenne. Mert ugye itt át kell majd menni valahol a folyó felett. Ez itt egy nagyon keskeny kis híd volt 5 tonnás korlátozással, de hát az annyira nem érintett. De jó lenne azért, hogyha itt ezen az úton olyan nagyobb méretű jármű nem jönne. Itt már jöhet, itt már elférünk. Újabb településre érkezünk. San Stefan Obleuben. Az a helyiség neve. Nem túl nagy a kamionforgalom, az egyszer biztos. Hála az égnek. Pont nem hiányozna, hogy itt egymás után jöjjenek teherautók és kamionok. De ez itt még aránylag jó. Aha! Na tessék, és itt a szembejövő forgalomnak van elsőbsége. Csak én honnan látom, hogy jön eszemből valaki? Hát most már nekem van elsőbségem, mert... Azt hiszem, hogy majd kihív később, de hogy tényleg ne aggódj. És jön a busz. Nem baj, a busz befordul. Meg nem is kell erre különösebben készülni. Hát tudsz vezetni, mert tudsz. De hogy majd balra kell menni majd. Ház sarkától eljött a pótkocsi, oké. Igen, a busszal pont jó helyen találkoztunk, mert itt például már elég problémás lett volna egymás mellett elférni. Ez itt most tökéletesen volt időzítve. Aha, és ott megy előttem egy nagyobb jármű. Az viszont nem biztos, hogy pont szerencsés helyen találkozott a busszal. Jó nevét fürkészem, kérem, de nincs kiírva, nem látom. Dobjunk be egy 5000-est, ellenkező esetben nem szólok a következő utcánál. Hogy ez most melyik folyó lehet? Na igen, itt már is autópályán, vagy autóúton, vagy mi GPS, ez? GPS, akkor ilyeneket mond, hogy balra. Az S. A tábla. Menjünk fel szépen az autópályára, és nézzük meg, a többiek szeretik-e, hogy 40-nel megyünk. S66, ha jól látta. 36. Menjünk fel az autópályára. Félsz mi? S36. Sokat ülsz autóban? Kárteres kolléga is jön. Gyere! Micsoda várrom van itt fönt a hegytetőn. Ha.
eléggé le van robbanva szegényke, ezek szerint azt nem nagyon látogatják, az csak úgy ott fönt düledezik. Hegyek között vezet az út. Nem sokára a felrakóhelyhez érkezek, van még 10 km. Alagútból ki, viadukton át, alagútba be, így megy ez most. De le kellett jönni a pályáról, és itt jobbra kell menni, azt mondja. Ismerős nekem ez a hely, a cég neve, mintha már jártam volna. Ha már jártam Borlaére errefelé. Tudok, a kollégák, mert hülyék egyébként nem akarnak semmit, csak szórakoznak, és így akarnak részt venni a felvételben. És ehhez külön gratulálok. De aztán lehet, hogy nem így van. Hát, micsoda. Kép van itt. A kertészet, a iskola. És akkor egyre nagyobb tojás a kerítésénél. Hát, jó pofa. Oda megy a riportának a kasóhoz, hogy hát a kedves papa, hogy most mit fog csinálni, mi az első, amit csinál. És szétverem a struc pofáját. Hogy ismerős, ismerős, de aztán lehet, hogy csak valami hasonló nevű cégnél jártam, és nem is itt jártam én errefelé. A csoda tudja. Jártam én már annyi helyen Ausztriában, hogy nem tudhatom mindegyiket pontosan, hogy hol voltam, majd ha megérkezek, majd akkor. Akkor majd biztosan be fog ugrani, hogy ha már jártam itt. Megkérem, rakodás meg volt. 17 óra 24 perc van, úgyhogy várni kellett. Itt van jobbra egy elég érdekes épület, mikor idefelé jöttem, ezt megcsodáltam. Nem tudom, ez valami uszoda lehet talán? Lehetséges. De nagyon futurisztikus. Jól néz ki. Megpakolták rendesen, rendesen megrakták, 24,5 tonna áru került a pótkocsira. Spanyolországba kell menni, oda Bilbao környékére. Voltam én már ott, meg jól emlékeztem, ennél a cégnél is voltam még a kezdetek kezdetén talán a az első fuvarom, igen, az első fuvar, ami ment ki Spanyolországba, azt innen vittem oda. És hasonló áru volt. Csak most nem ugrik be, nem, hiába töröm a fejem, hogy úgy bejöjjön a kép, hogy hol is van ez a hely, meg hogy néz ki a cég, meg stb., de nem ugrik be. Hát majd, ha közelebb érek, vagy esetleg megnézem a Google Maps-on az utcaképen, majd talán akkor fog letisztulni a kép, hogy hol is van ez, és mi ez. Most nézem, hogy a tábla azt mutatja itt, hogy a banknak a gondolom a
pénzkiadó automatája 0-tól 24-ig üzemel. Aha. S és egy B betű, az mi lehet? Minek a rövidítése? S, B. Valami bankomat lehet a B betű, gondolom én. Hogy az S betű mi lehetett, azt nem tudom. Na mindegy. Most van még 2 órányi vezetésem, mármint ugye reggel elég korán kezdtem, 5 óra előtt, úgyhogy 8 óra előtt meg kell állni, és már 5:30 van, úgyhogy 2 óra 20 perc van még a napi tevékenységi időből. Nem tudom, hol fogok megállni, valahol majd megállok, mert lesz itt ez a S6-os talán? Azt hiszem S6-os számú autóút, meg a 9-es számú autópályát is érinteni fogom. Úgyhogy valahol majd megállok. Nem biztos, hogy kivezetem én végig ezt az időt. Meglátjuk. Meglátjuk, hogy mi lesz. Majd még kitalálom, mennyit érdemes ma még menni, meg hogy egyáltalán ott hol tudnék megállni, mert ugye utána itt lesz egy ilyen főutak, a B jelű főút, úgyhogy ott meg aztán nincs nagyon eleresztve parkolókkal, úgyhogy lehet, hogy megállok én itt egy kicsit korábban itt az autópályán. Majd meglátjuk. Eje! Azt mondja, hogy a tunnel zárva. És ki kell menni jobbra. Na kérem itt, mi lesz most? Ez itt valami kapaszkodósáv, vagy csak simán egy felhajtónak a gyorsítója? Aha, felhajtó gyorsítósávja, oké. De most itt lesz egy kis kalamolás a hegyekbe. Mert azt mondja, le van zárva az alagút, és ki kell kerülni. Na kérem. Keményen izzadnak a lovak itt az emelkedőn. Ehhez a... mennyi? Majdnem 25 tonnához. Azért tényleg kevés ez a 410 lópaci. És most mi van itt? Kamionok nem mehetnek ki a pályáról? Vagy mi a túról van itt? Ezek miért álltak be ide a sorba? Vajon? Hát én nem látok itt semmiféle tiltást, hogy itt LKV-val nem lehetne kimenni. Maria Schutz-Semmering. Tunnel zárva. Az osztrák is itt áll a pályán. Várva, hogy megnyitják. Lehet, hogy meg fogják nyitni. Azt mondja, hogy Brook. Na, fabrikál neked a bácsi egy új útvonalat. Szépet, fényeset, szélesen, jó, hogy rajtad tud maradni, de aztán nem elszúrni el áll. Hihetetlenül élesen kéne most balra kanyarodni, komolyan. Újra tervezek, tudod mekkora meló? Ha megnézzük erre felé. Mik a hírek? Hát nem tudom, lezárták az alagutat, hát akkor lezárták az alagutat, gyerekek. Lehet, hogy ott, mit tudom én, 5 órát lehet ácsorogni, hogy újra megnyissák. Lacika errefelé újra tervezte.
megnézzük Ausztriába a hegyeket, hogy milyen jól néz ki itt a hegyvidék. Erre felé még úgy se jártam. Nézd, itt még van hó az árnyékosabb helyeken, még ott egy-két hófolt megmaradt. Meg ott fönt szembe az erdőbe, ott is lehet látni egy-két havas foltot. És nézd meg, megnyitották az alagutat, hát letérdelek. Hihetetlen. Na, jó van. Oké. Na mindegy. Hát én most már jövök erre felé. Megkerüljük az alagutat. Akkor ezek ott lent tudtak valamit, hogy meg fogják nyitni az alagutat. Elképzelhető. Lehet, hogy a rádióban hallották, van itt valami ilyen közlekedési info, vagy egyéb. És azért vártak ott. Hát most már mindegy. Errefelé érdekesebb. Már csak abból, ahogy vezetsz. Errefelé érdekesebb, igaz, hogy egy kicsit kerülő, de akkor is. Sokkal érdekesebb, mintha alagútba mennék. Lehet látni szép házakat, vendéglőket, ott szembe, fönt, ott meg nem tudom, mi lehet az a fehér épület, aztán valami hotel. Omlás veszély. És szép erdő. Itt még azért annyira nincsen tavasz, legalábbis. Hát már azért kezdenek rügyezni a fák, ahogy nézem. Ugye a hangyányit kezdenek zöldülni a bokrok, meg a fák. Hőmérséklet 7 egész fok. 7-es. Siló, amibe a szóróanyagot tárolják, és akkor télen onnan lehet a szórójárműbe tölteni a szóróanyagot. Éj, micsoda meredek út megy itt fölfelé oda ahhoz a házhoz. Atya világ! Nagyon komoly helyre épültek azok a házak. Aha! Itt a helység neve, hogy Semmering. Semmering. Valami ilyen üdülő övezet lehet, ilyen turista paradicsom, turista látványosság. Így gyerekek. De tulajdonképpen unalmas az élet itt bent. Egyetlen örömöm van, amikor azt mondhatom, hogy körforgalom jön! Aha. Hát de itt előtte valami iszonyatos kanyar jön. Mintha Visegrádra mennénk föl, körülbelül olyan az út. Csak sokkal nagyobbak a hegyek. Sokkal nagyobbak a hegyek. Ah, itt van ez a szálloda lesz az. Igen, hotel. Úgy látom, hogy hotel van kiírva. Aha, ez meg egy sípálya. Azért van itt még hó, mert gondolom, hogy hóágyúval megkülték rendesen.
és itt még azért megmaradt a hó. Hát gyerekek, ezt se gondoltam volna, hogy én valaha ide jutok. Ráadásul kamionnal. Na, megpörgetjük, lesz egy körforgalom, és akkor utána nyom, kivegyünk az egyesen, már vagy az első kiárat, amit a bense lettünk volna. Ezt mindig kicsit. Hely, de szép gyerekek, ez nagyon klassz hely. Ez az első körülbelül... kiárat tök jó lesz. Kb. Olyan, mint volt a kamionnal a Síparadicsomba című videó. Néhány videóval ezelőtt, ott meg a francia Alpokba jártam, ott a Mont Blanc lábánál. Az is valami hasonló hely volt, csak ott sokkal szűkebb, keskenyebb volt az út. Hát bizony, ki mekkora sípályák vannak itt jobbról-balról. De viszont a síszezonnak már vége. Ez a plusz 6-7 fokos meleg, ez betett a sípályáknak. És innentől már úgy látom, hogy lefelé kell ereszkedni. Bizony-bizony lefelé ereszkedünk ezen a szépséges vidéken. Szemből Porsche érkezett. Hát télen a síelők, jönnek ugye nyáron meg a kirándulók, vagyis hát tavasztól őszig. Tavasztól őszig a kirándulók lepik el itt ezt a vidéket. Na mondjuk igazából a síelőkre van itt ráépülve minden, úgy látom. Most itt egy régi út volt, itt egy híddal, vagy új, de úgy látom régi. Régi, eléggé omladozik róla a beton, úgyhogy valószínűleg azt kiváltották itt ezzel a újabb szakasszal. Igen, hát újra tervezek. Laci megtévedt, mert letértünk az útról. Nem bírom túlövölteni a rádiót. Hát, hogy szépen óvatosan 50-60 km/h sebességgel ereszkedek lefelé. Nagyon-nagyon-nagyon sokára majd megyünk jobbra is egyszer, de ettől még nem kell rámulni a kormány, nem kell megijedni, nem kell lenézni a pedálra, hogy na mi van, mert neki fogsz menni, mondjuk valami sószoló autónak és felnyársa. Ugyebár nem ismerem a terepet, a csoda tudja, hogy milyen kanyarok jönnek itt errefelé, mi lesz, hogy lesz. És rövidesen visszaérünk az autópályára, én úgy látom. A második utcán jobbra fordul. Igen, ott van a pálya, csak itt még egyenlőre átmegyünk alatta. Várjál? Ja nem. Azt mondja, hogy itt megyünk jobbra. Igen, még átmegyünk alatta. Jobbra megyünk azonnal. 4 méteres magasságkorlátozás van. Ami szerintem teljesen jó. Kéne, hogy legyen. Tarts jobbra. Bicikli, bicikli! Majd utána felmegyünk az autópályára, és többé már nem is megyünk 30-on. Igen, szépen átfértünk alatta. Jobbra tartunk, és megérkeztünk vissza az S6-os. Autóút, autópálya, nem is tudom miért. Szerintem autópálya, mintha autópálya tábla lett volna kirakva.
Hát ennyi volt egy kis na, kitérő. Ugye, így már érdekes. Felmegyünk az autópályára. Van még egy fél órám, tehát kinézek én ide ebbe a parkolóba. Van ugyan odébb is parkoló, de tartok tőle, hogy az esetleg megtelt. És aztán utána meg le kell menni az autópályáról, és ott az autópályán kívül az már eléggé necces, hogy ott milyen parkolót sikerült találni. Úgy látom, hogy itt van hely. Hoppá, ott van egy kis autó. De itt meg van egy hely, úgyhogy itt megállok éjszakára, ez a tuti. Aztán majd holnap megyek tovább. Jó reggelt kívánok! Március 25-e van ma reggel, 5 óra túrót, 7 óra. Elindulhattam volna 5-kor is, de hát sok értelme nincs, mert most teljesen mindegy, hogy este 7-kor állok meg, vagy délután 5-kor. Szombat van. Megtenné, hogy körülnéz. Nincs japán az utcán. A kollega elég érdekes helyen hagyta a kamionját. Úgy gondolta, hogy a többiek azok úgyse akarnak mozogni. Szóval szombat van, és aztán most tulajdonképpen mindegy, hogy 2 órával előbb vagy 2 órával később állok meg. Itt még lesz egy klassz kis utazás Ausztriába a hegyek között. Bal oldalon nagy a füst. Tüzelnek vagy fűtenek? Fűtenek, úgy látom, valamelyik háznak a kéményéből száll a füst fölfelé, meg ott kecskék voltak a hegy oldalban. Aha. Kertbe a 4 lábú fűnyíró. De szép is volt a fű, nagyon szépen rövidre volt nyírva. Az útvonal az úgy fog kinézni, hogy most itt a 9-es számú autópályán megyünk Wales irányába egy darabig. Aztán letérünk róla, és ha jól tudom, a B320-ason, ott Lienzen, meg, hú, mi van még ott, nem is tudom, milyen nagyobb település van még arrafelé. Átmegyünk a 10-es számú autópályára, azon föl Salzburgig, Salzburgnál át a határon, Németországba, és akkor ott München, megkerülve 96-os autópályától már a szokásos útvonal, hogy Memmingen, aztán lefelé ott Lindaunak, és akkor Lindau előtt rátérünk a B31-esre, és azon ott a Bodensee partján szépen végig, aztán Freiburg, Mühlhausnál át Franciaországba. Nem tudom, hogy meddig jutok ma, majd meglátjuk. Meglátjuk, hogy hogy adja. Hát talán átjutok Franciaországba. Majd kiderül. Hát többször megcsodáltam itt fönt a hegytetőn ezt a
épületet, nem tudom mi lehet, kolostor vagy valami, de nagyon szép helyre építették, egy valami kastély, vár, hát mondjuk nem úgy néz ki, mint egy vár, de nagyon szép helyre épült. Lejöttem az autópályáról, és itt a 320-as számú főúton haladok éppen Salzburg irányába. Szerencsére a forgalom az nem túl élénk, hogy úgy mondjam, mondhatni eléggé gyenge. Imittam, ott jön egy-két autó. Szépen lehet haladni a dombok, hegyek között. Nagyon tetszenek ezek a házak. Nem is tudom, fából épült, faházak, vagy fával van beburkolva. De nem hiszem, szerintem fából készülhettek ezek a házikók. Vagy ahogy látom, itt az alsó része az kő vagy tégla, és akkor a felső része fa. Macsoda tudja. De jól néznek ki. És nagyon jó az út minősége. Ahhoz képest, hogy milyen komoly teherforgalom van itt, mert ugye ez itt az összekötő főút a 10-es és a 9-es autópálya között. És azért van itt teherforgalom is elég tisztességesen napközben, és még sincs. Még sincs szétrombolva az út. Meg mint látható, hogy cégek is vannak itt bent. Úgy látszik, hogy jó, megcsinálták egyszer, és aztán utána nem kell vele foglalkozni, hogy újabb javítások, meg egyebek, mert jó megcsinálták, akkor az jó. Hőmérséklet 6 fok, azt nem is mondtam, hogy... Vagy mondtam? Nem tudom, mondtam-e, hogy hogy áll a hőmérséklet, de itt ezen a vidéken 6 fok, és úgy érzem, hogy jól érzem, és jól is látom, ott jobbra tőlünk, ott tolja a trágyát. Trágyát fröcsköli szana széjjel a géppel a jó ember, és ennek az eredményét lehet érezni itt a levegőbe. A legelőt trágyázzák, a legelőt. Jól emlékszem, hogy az előbb már megint félre beszéltem. Azt mondtam, hogy tőlünk balra, ugye? Holott tőlünk jobbra volt a trágyázó, trágyaszórógép. Nekem úgy rémlik, mintha azt mondtam volna, hogy balra. De akkor most helyesbítek, jobbra volt a szerkezet. Itt megint egy nagyon klassz kis helyre érkezünk. Komoly lejtő következik, úgyhogy elkezdem használni a tartós féket. Nem szeretném, hogyha nagyon belelendülnénk itt a
sebességbe. De jól megfogalmaztam ezt. Na mindegy. Mindegy, érthető. Nem szeretném, ha túl gyorsan haladnánk. Itt lefelé tolja az a 24 tonna. Ausztriában főúton, meg autóúton 70-nel lehet haladni. Teherautóval és kamionnal. Úgyhogy ez így itt meg is valósult rendesen, mert 76-77 km per órával engedi lefelé gurulni a lejtőn az elektronika. Ezen mindig elgondolkozom, hogy ezek az emberek, akik itt laknak, így mondhatni, jaj, de jó, bal oldalon az a fickó, ezt még nem is láttam a kő tetején. Hogy akik így itt laknak, kint a természet lágyölén, vajon miből élnek, mit csinálnak, mit dolgoznak? Fakitermelés vagy? Vagy állatokat tartanak? Nem tudom. Mondjuk ami most olyan furcsa, hogy nem nagyon látok itt a legelőkön teheneket. Meg semmiféle állatokat így legelészni. De máskor azért, hát nem tudom, hogy itt ezen a részen lehet-e látni. Erre már nem is igazán emlékszem. Mondjuk villanypásztor nincs kihelyezve, úgyhogy lehetséges, hogy itt ezt csak kaszálják. Kaszálják itt ezeket a nagy réteket. De viszont nagyon szépen rendben van tartva. Mint látható, nincs derékig érő gaz. És még itt errefelé úgy szemetet sem nagyon lehet látni az út mentén. Na jó, most itt láttam egy poharat. És tessék, ez meg valami láncos valami herkentyű, amivel a legelőtt megbolygatják, vagy nem is tudom, minek mondjam. Na, itt viszont már van villanypásztor megkerítés a bal oldalon. Jobbról meg villanypásztor, úgyhogy itt már valószínűleg állatkákat is legeltetnek, meg itt úgy látom, hogy van néhány gazdasági épület, úgyhogy itt valószínűleg állattartással foglalkoznak. Oda, ott szemben még van hó. Valószínűleg ott sípálya van, de többi helyen már nincs, úgyhogy elképzelhető, hogy ott a sípályát hóágyúzták, és ott keletkezett vastagabb hóréteg, aztán így ott még megmaradt a hó. Itt még mindig 10, mindig 6 fok van, nincsen 10 fok, csak 6 fok. Mérséklet. Na, mint látható, van itt egy-két üzem, cég, iparterület. Úgyhogy valószínűleg itt dolgozhat jó pár ember itt a környékről.
diszkont. Austropetrol, aha, az AP, azon kezdtem volna töprengeni, hogy mit is jelent az az AP, de Austropetrol volt oda kiírva, ha jól olvastam. Közelítünk a sípályákhoz, vagyis hát meg is érkezünk a sípályákhoz, és nézd meg, még működik a felvonó. Azt nem mondod, hogy még mindig síjelnek. Ha mondjuk hó van, mert a felvonó az ott megy, akkor lehet, hogy ha nem is síjelnek, kirándulnak. Mennek föl a hegyre kirándulni. Mert a sípályán nem nagyon látok senkit. Sőt, nem nagyon, hanem egyáltalán nem lát. De! Jön lefelé egy síelő. Az igen. Hát akkor úgy látszik, hogy itt még a tart a síszezon. Hóágyúzással még azért tartják a pálya állapotát, úgy látszik. House, az a neve a helynek, hogy House. Most láttam egy helységnév táblát. H-U-S. Úgy írja. Ha valakit netán érdekelne, mert szeretne eljönni ide még március végén síelni, akkor itt még megteheti. 320-as számú főút mellett Hús. És ott szemben, messze távolban ott is van hó, akkor nagy valószínűséggel az is sípálya. Közelítünk a másik sípályához, vagy sípályákhoz, mert itt van egy rakás sípálya. Ahogy látom, ott van egy, aztán még egy, aztán még egy. Úgyhogy itt rá vannak izgulva, hogy úgy mondjam, a síelésre és a síturizmusra. Milyen jól néznek ki azok a házak is ott szembe a domboldalon, vagy egy oldal, vagy mi az. Itt az zajvédő faltól túl sok mindent nem lehet látni. Na nem baj. Majd talán itt egy kicsit balra lehet látni ott a sípályákat. Aha. És ott is megy a felvonó. Mondjuk a havon nem látok síelőt, de egy valakit ott látok. De az, mintha gyalogosan lenne. Mármint nem léccel, hanem léc nélkül, de aztán lehet, hogy van rajta léc, csak éppen ott áll egy helybe. Ja. És a pályán meglátok lefelé érkezni egy síelőt. Ő viszont síléccel van, az biztos. Mert elég nagy lendülettel, meg ott szembe ott is jön lefelé egy kettő. Azt hiszem korábban mondtam, hogy eddig kimaradt az életemből ez a síelés, és valószínűleg ez most már így is marad. Így is marad. Egyszer valamikor fiatal koromban próbáltam, még egyik barátomnak volt síléce, és ott az utcánkban télen próbáltam volna vele haladni, de hát aztán mentek azok a lécek szerte szét. Biztos a felszerelésem volt megfelelő, mert ugye
sima utcai bakancsra lett fölcsatolva, ilyen szíjazva, mondjuk úgy, hát ez még nagyon régen volt, mert akkoriban még nem voltak ilyen modern holmik, mint mostanában. Úgyhogy föl volt szíjazva, és aztán gondolom az is ott hagyott egy kis mozgásteret a lécnek, hogy arra menjen, amerre ő akar. Így hát az volt az első, és azóta egyben utolsó kísérlet. Nem tudom, valahogy engem nem vonzott ez a síelés. Korcsolyáztam elég sokat, de síelés az kimaradt. Hát itt a völgyben még sípályától függetlenül lehet látni a fák mögött ott azért, meg itt a fák tövébe is, imittam, ott van még egy kis hó, ami szerintem azt jelenti, hogy itt nagyobb mennyiségű hó lehetett a tél folyamán. Itt érkezünk egy elágazáshoz. Tarts jobbra! Azt mondja Laci, hogy tartsuk jobbra, és a tábla is azt mutatja, hogy arra felé van az autópálya. Itt is van még sípálya, úgy látom, hogy ott is működik a felvonó, még azért itt a szezon végén még így a végén utoljára oda-oda nyomnak egyet a síelők. Balra valami erődítménynek a fala lehet, úgy néz ki, mintha egy várfal lenne így kőből a templom mellett. Nem kizárt. Nem kizárt, hogy régen oda húzódtak be az ellenséges hordák elől a környék lakói. Rastatt, ha jól láttam a táblát, az volt kiírva. De szép hely ez is, jól néz ki. Na, ott épülnek a... vagyis hát épül a házikó, és úgy látom, hogy úgy van, hogy az alsó része az téglából, meg kőből, a felső rész pedig fából. Érkezünk az autópályához. Tízes számú autópálya, és Salzburg felé. Menjünk fel az autópályára, és hagyjuk annyi valamennyivel lehet, azaz, hogy elég sokám, és azzal a vezetési tudással, ami ugye ennek van, azért ez több mint életveszélyes. Felhajtunk a pályára, és innen már autópályán. Igen, Szeged érintésével oldjuk meg a feladatot, felmegyünk az autópályára. Autópályán haladunk. Egészen sokáig. Meddig is. Próbáljuk meg felhajtani az autópályára. Hát, hogy majdnem. Megyünk az Eurékra. Na, jó, csak adod a kultúrájukat, hogy megismerjük meg egymást. Mert még azt tudtad nézni, szerdánként volt, most egy darabig nincs, szerdánként volt, Isten később. Majdnem Lindauig autópálya. Ja.
messze, távolba. Hapci. Feltűnt a sasfészek. Pedig megírta, az egyik kedves néző megírta a várnak a pontos nevét, de hát én ezt nem jegyeztem meg. Eléggé el nem ítélhető módon. Csak annyit tudok, hogy ez a sasfészek nevű hely, ami, ahol egy filmet is forgattak. Hát nem tudom, hogy itt forgatták-e pontosan a filmet, de egy második világháborús film volt a Kémek a sasfészekben címmel. Itt még talán, hát talán még benne van a képbe, de hát valami szenzációs helyre épült ez a vár. Nagyon, nagyon meg van csinálva a gyerekek. És ott a filmben valami ilyen felvonó is szerepelt nekem, úgy rémlik. És itt viszont nem látom, hogy honnan lenne valami felvonó, amivel föl lehet oda jutni. Lehet, hogy a túloldalon van, amit innen nem lehet látni. De csoda jól néz ki. Na kérem, hegyekből kijöttem, vége a sípályáknak, egyebeknek. Hogy most Salzburgnál az osztrák-német határon sikerül beállni a sor végére, mert itt ugyebár a határellenőrzés miatt meg vagyunk lassulva. De úgy látom, hogy azért lassan, de biztosan haladunk. Éha! Nem tudom, miért kell az autópályán a legbelső sávba megállni, de itt most ez történt. És aztán igen-igen vészféket kellett nyomni a hátul érkezőknek, és ilyenből tud kialakulni a torlódás. És mint látható, nincs semmi, ami miatt így meg kellett volna állni. Hihetetlen. Itt látható, itt már tavasz van, virágzik az aranyeső, vagy mi a túró ez. És ahogy elnéztem itt a szőlőkbe, meg gyümölcsösökbe, nagyon komoly munkálatok folynak, több helyen láttam, hogy megy a meccés. És hát 15 fok a hőmérséklet. Véleményem szerint ez már azt jelenti, hogy itt a tavasz. Szépen süt a nap. Ja, Bodentó partján járunk. Érdemes lenne kicsit balra tartani, mert mondjuk hát innen, ahol a műszerfalra vagyok ragasztva, főleg az ön mellét látom, és ez nem nagy élmény, de mindegy. Szóval innen, ahogy azért egy kicsikét hátra pillantok, azt látom, hogy ebben a forgalomban önt rohadtul nem fogják beengedni később, úgyhogy menjünk balra. Magyarul Bodensee partján, annak közelében Friedrichshafen-t elhagytam, és most Unterüldingen, Mühlhofen a következő, Überlingen, ilyen települések vannak. Tessék balra tartani, mert utána lesz nagy sírás, hogyha nem tudunk balra fordulni. Van még 2 óra 20 percnyi vezetés, és azon vakarom a fejem, hogy meddig jutok el, mert Franciaországig nem. Az jó lesz. Franciaországig nem jutok el, az biztos.
mert az nagyon messze majd van. Majd egyet tarts szem előtt, légy szíves, amikor útvonalat tervezünk, bocsánat, hogy Kompra ne menjünk soha. Kompra nem szeretem. Az egy nagyon hülye dolog, hogy egyébként mozog. Ez a legnagyobb bajom, és bennem nincs kiroszkó. Tehát, hogy úgy hányok. De azon kívül még ráadásul értelmét sem látom, mert hogy ugye hol lehet kompozni, Balaton, ezt meg lehet kerülni. Szóval innen még 200 kilométer körül van Franciaország, az első parkoló, úgyhogy az odáig biztos, hogy nem jutok el. Ugyanis az út egy jó része ilyen főút, ahol most éppen 64 km per órás sebességgel haladok, és nem is megyek gyorsabban, ugyanis nem szeretnék fizetni. Viszont útközben meg van egy benzinkutas parkoló ott az autópálya mellett. Nem tudom, hogy ott lesz-e hely. Ez még itt bőven német oldalon, bőven Freiburg előtt van. És utána pedig len már csak az a kis benzinkutas parkoló van. Vagy pedig lent ott az ötös autópályán ilyen általam mezitlábasnak mondott parkolók, vagy talán van egy vagy kettő, ahol WC is van. De hát ilyen helyen nem akarnék megállni. Mert azért jó lenne, hogyha kicsit komolyabb szolgáltatások lennének igénybe vehetők itt a holnapi napra, mint pusztán egy WC, úgyhogy azt hiszem az lesz, hogy megállok én itt, ha lesz hely, feltéve, hogyha lesz hely itt a benzinkúttal és étteremmel ellátott parkolónál. Ha majd meglátjuk. Na, itt van az a parkoló benzinkút, amiről beszéltem. Tehát ez az, amit én most kihagyok. De van még 1 óra 38 perc vezetési időm. És ez bőven elég arra, hogy eljussak Freiburg után az autópályára, és ott a visszafelé oldalon van egy benzinkút, amit majd megnézek, hogy hát ha van ott láthatóan hely, mert akkor visszafordulok a pályán, és akkor megállok. Nem a pályán fordulok vissza, bocsánat, hanem elmegyek a következő lehajtóig, ott szépen visszafordulok a másik oldalra, és akkor jó, így lesz, vagy tudom én 8-10 kilométerrel hosszabb az út, de hát legalább normális helyen tudok leparkolni. Ha meg véletlenül nincsen hely, akkor meg megyek tovább, és van ott egy Autohof pálya mellett, még egy pár kilométerrel lejjebb a francia határ előtt, és ott félreállok. Remélhetőleg, hogy Autohofban lesz hely. Aztán, ha nem lesz hely, akkor legvégső esetben megállok ott a pálya mentén egy WC-s parkolóba, aztán hát most hétfőig el leszek ott. Na mindegy, meglátjuk. Meglátjuk, mi lesz. Itt van valami kék villogás. Vajon mi történt? Lerobbant a busz. Aha. Vagy ezek összekoccantak? A busz meg a furgon? Nem tudom. De szerencsére csak a rendőr van kint, úgyhogy személyi sérülés és egyéb nem történt. Hát ahogy elnézem, egy kicsit olyan necces lesz ez a parkolóhoz érkezés. Keresztező. Hát majd meglátjuk. Igyekszem. Hát körforgalom. Hát itt ez a szakasz le fogja rontani egy kicsit a átlagsebességet.
van még 37 km és 44 perc. Na hát itt viszont nem lehet menni túl gyorsan, mert meglehetősen kacskaringós a terep, vagyis hát az út elég komoly kanyarokkal van fűszerezve, gyönyörű szép naplementével a hegyek mögött. És még van egy Freiburg. Érdekes, ebből az irányból nincs kitéve semmiféle sebességkorlátozás. Pedig aztán itt is lehet csodákat művelni, ha valaki nagyobb lendülettel jön, mint ahogy az megengedhető lenne. Az a baj, hogy ott az autópálya előtt már nem igen tudok olyan lehetőséget, ahol normálisan meg lehetne állni, úgyhogy ki kell menni a pályára mindenképpen. Remélem Freiburgban nem lesz semmi kalamajka. Itt most van még ez a kanyar. Utána lesz majd még egy nagy kanyar, és aztán meg egy hosszú egyenes, ahol azért lehet haladni. Jó, most egy picit magasabbra vettem a tempót az egyenes szakaszokon. Ilyen 70-72 körüli sebességgel haladok. Még itt van ez a kanyar, és aztán onnantól már egyenes egy darabig. Ezt utána ott a lejtő alján még jön egy-két kanyar. Szép sebesség, gratulálok! Én meg ugye álmomban szeretnék meghalni, mint a nagyapám, és nem hüvöltve sikoltottam, mint az utasai. Mert, Laci, mi a baj? Nem tudom, most éppen 30-al érkezünk. Na mindegy, leértünk. Itt jön még egy-két ismerős kanyar a sziklák között. Azt utána meg egy kis lakott terület. 50-es korlátozással. Sokaknak ismerős már ez a hely, mint ahogy nekem is, de hát én ezt nem tudom megunni, gyerekek, ez nagyon tetszik, nagyon jól néz ki ez a vasadék, vagy minek mondjam. Innentől 50-es korlátozás. Ja, de itt a valami javítási munkálatokat végeznek, vagy nem is tudom, mit csinálnak. Itt omlásveszély van. De mondjuk most, ha itt leesne egy nagy kő az útra, akkor mi a túrót tudnék csinálni? Szerintem semmit. Kiértem a hegyekből, és van még 29 km, meg 36 perc. Úgyhogy elvileg ennek elégnek kell lenni, csak ugye legyen hely, az ott a nagy kérdés.
Mint látható, meglehetősen élénk a forgalom Freiburg irányába. Mondjuk még nincs semmi veszve. Mert ha netán itt Freiburgba kalamajka van, akkor legrosszabb esetben ott a freiburgi iparterületre kimegyek. Aztán ott nézek valami csendes helyet. De egyelőre még teljesen jó az idő a távolsághoz viszonyítva. Én itt voltam legutóbb, és később már nagyon nehéz lesz kihúzni. És tessék azért. Lámpa zöld, autók haladnak, kiváló. Eddig kiváló, kérem tisztelettel. Remélem, hogy így is marad. Oly sokszor látott Freiburg városát. Ó, az anyád minden itt. Hát én itt most már nem állok bele a satuba, és ez már piros volt. A franc egye meg. Na, ezt nem kellett volna, de viszont ha meg nagyot fékezek, akkor meg megvan a veszélye, hogy hátulról vernek telibe. Nem láttam, hogy villant volna bármiféle dolog, úgyhogy így lehet, hogy megúszom, és nem volt itt beépítve piros lámpán áthajtást figyelő fotómasina. Lámpa zöld, és indulunk. Na, szuper! Eddig szuper! Úgy néz ki, hogy eléggé jól lehet haladni itt a városba. Hű, micsoda virággal teli! Azt a mindenit, hogy kivirágzott az a fa. Nagyon jól nézett ki. Jobbra lenne érdemes tartani egy picit, mert utána csak cincak van. A lámpa zöldre váltott. Érkezünk az... kellene egy kicsit csalni. Érkezünk az épülő híthoz, ahol a Laci hülyeségeket beszél, de ez nem tudom, a programnak a hibája. Úgyhogy itt ő azt mondja, hogy tartsunk jobbra, holott balra kell tartani. Innen már nem egyenes... Nem ismerjük egymást, de mondanám, te tényleg csak azért számíts rá, hogy gombó hányok. Egyenes út vezet az autópályáig. Elvileg itt már nem szabadna lenni semmi fennakadásnak. Hát itt van szembe túloldalon a benzinkút, amire én gondoltam, de hát itt már a gyorsítósávon is állnak a kamionok. Autóparkolóba, meg mindenhol. Hát barátom, itt nincs hely. Itt sajnos nincs hely. Kinéztem én egy parkolót odébb egy pár kilométerrel, úgyhogy hát remélem ott lesz hely. Ha nem, akkor bajba vagyunk. Itt van a parkoló, hát ez egy mezítlábas parkoló, úgyhogy itt nincs semmi, ahogy én nézem. Hát, ha lesz hely. A túloldalon, szembe oldalon ott van hely.
Igen. Ahova én beférek. Gyerekek, ezt a mázlit, hát sajnos ez itt egy ilyen. Úgyhogy ide szépen visszatolatok, és akkor ez itt a hely. Hát ezt a egy napot valahogy csak kibírom. Így. Ismét mázlista vagyok, 4 percnyi vezetés maradt, és így tudtam megállni. És ugyebár, mint látható, ott van a parkoló, és nincsen semmiféle vizes blokk, ahol az ember el tudná intézni a dolgokat. Hát mondjuk a folyóügyeket elintézni az nem egy nagy probléma, mert ott a bokroknál meg lehet oldani. Viszont sokakban felmerülhet a kérdés, hogy ilyenkor mi van, hogy tudjuk elintézni az egyéb nagyobb dolgokat. Hát én azt szoktam csinálni, hogy körülnézek a Google Maps-on, hogy hát ha van a közelben valami olyan étterem, vagy valami, ahol esetleg el lehet menni egy kávét inni, vagy reggelizni, és akkor ott el lehet intézni a dolgot. Vagy pedig lenn, körülnézek, hogy van-e a közelben valami alkalmasnak látszó bokros terület. És hát itt, ahogy körülnézünk, hát, ja, még az is előfordulhat, úgyhogy sajnos ez is hozzátartozik a munkához. Nem mindig sikerül olyan helyen megállni, ahol az ember szeretne, és van WC, fürdő, étterem, minden. Sajnos most, mint látható volt, tegnap már nem igazán volt vezetési időm, és ha esetleg tovább megyek, túlvezetek, akkor azért az elég komoly bírságokat tud maga után vonni, úgyhogy ilyenkor az ember vállalja ezt a kellemetlenséget. Úgyhogy kézmosást, mosakodást meg lehet oldani, ott a kocsinál van víz, de hát aztán egyéb dolgokat meg így kénytelen az ember megoldani a természet lágyölén, hogy úgy mondjam. Na szóval, megérkeztem én ide ebbe a faluba, talán falu, igen. Nagyon csinos, takaros kis házak vannak, jó, hát van amelyik már régebbi építésű, de azért még ezen is látszik, hogy még olykor-olykor használják. Ugye vasárnap van, és autópálya mentén sikerült megállni. Ahol megnéztem a térképet, és láttam, hogy itt a közelben van ez a kis település, ha mondom, akkor bejövök, megnézem. És hát, mit mondjak, jól néz ki. Ezt nem is tudom, minek hívják ezt a növényt, ami most itt nagyon virágzik. Talán tulipánfa. De aztán lehet, hogy butaságot mondok, nem tudom. Na, megszólalt a harang. Ez itt a főtér, úgy látom.
Rasthaus. És mellette pedig a templom. Azt mondja, hogy 10:30 van, és azért szólalt meg itt a harang. Itt pedig lenne egy emlékmű. 1914-18 és 39-45 az első és második világháború hőseinek emlékére, gondolom én. Ja. De ez is valami tér. Szépen meg van csinálva a virágágyás, mert virágzik mindegyik. Mi ezt talán ne felejts. Valami olyasmi. Hát itt már nagyon tavaszias a hangulat. Jó öreg Opel. Hát azon kívül, hogy szép rendezett házak vannak, meg rendezett kertek, porták, más olyan különlegességet nem láttam. Az előbb egy lovaskocsi ment át itt a főúton. Nem tudom, hogy itt errefelé fog jönni, vagy... Hát nem. Nem errefelé jön, mert az átment ott az úton. De erre jön. Na, akkor majd arról csinálok egy videót, ha ide ér a közelbe. Az anyját befordult ott, nem jön erre. Na, mindjárt megpróbálom megtámadni szemből. Elvileg, ha ezen az utcán bemegyek, és elég gyors vagyok, habár nincs nálam térkép, csak úgy gondolom, hogy ő is ebbe az irányba ment, akkor valahol lehet, hogy sikerül megelőznem. Na, majd kiderül. Hát megyek, szaladok, de az előbb, mintha hallottam volna a lovak patáját. Elméletileg itt valahol eléjük tudnék kerülni. Nézd már, ott hátul az meg pálma. Aha. Ilyen az utca képe errefelé. Eléjük tudnék kerülni, hát feltéve, ha nem fordulnak le valami másik útra. Elvileg itt valahol összefutnak az utak, amerre ők jöttek. De jók azok a cserjék. Vagy mik azok. Meg ez a sövény is nagyon szép. Klassz. Gerlék nyomatják nagyon. Hát elvileg valahol erre felé kéne találkoznom azzal a lovas kocsival. Na hát ez a baj, hogy a helyismeret hiánya párosul a térkép hiányával, és akkor már is fogalmam nincs, hogy merre felé mehettek. Mert itt nincsenek. Lehet, hogy voltak ott valami más keresztutcák, ahol elfordultak. Na minden itt. Na minden. Hát, ha itt az iparterület szélén... Esetleg meglátom őket, de hát ha nem, az se baj. Így jártam. Itt vannak a lakóházak, és mellette ott van az ipari zóna.
És nézd meg, itt áll a kocsi a garázs előtt, garázs tárva nyitva, benne mindenféle cucc. Milyen jól néz ki itt szembe ez a parkot is, park itt a cég előtt. Hát itt se látom a lovas kocsinkat, azok elmentek valamerre. Na mindegy. Ez van. Innen jöttem, úgyhogy itt visszasétálok az autópályára a parkolóhoz. És lassacskán enni is kéne valamit. Ez valami ilyen burkolatokat gyártó cég lehet, meg egyéb ilyen kellékeket gyártanak, gondolom betonból, meg műkőből. És ez itt egy ilyen kis bemutató park. Na, nagyon klassz. Gondolom itt lehet megtekinteni a különböző burkolatokat, amiket gyártanak. Nekem tetszik. Itt a pálya mellett, bokrok mögött van egy szép kis tó. De ott kicsit följebb ki volt téve egy tábla, hogy privát veg. Ami számomra azt jelenti, hogy magánterület. Ott lent van egy kapu. Elképzelhető, hogy be lehetne menni, de hát inkább nem. Ez valami horgászhely lehet, gondolom én. Akinek van engedélye, az mehet horgászni. Hát itt van ez a kapu. És ott lent ez meg valami szivattyú lehet. Úgyhogy elképzelhető, hogy öntözéshez innen szivattyúzzák a vizet. Nyáron. Arra tudok gondolni. És itt is, hát nem tudom a naptól mennyire lehet látni. Baden Polizeilicht Verboten. És valami más is tilos. Úgyhogy én nem megyek be. Pedig lehet, hogy be lehetne menni. Aha. Nincs bezárva. De csak így idáig. Ja, az lesz az ott valami szivattyú. Na jó. Legyen elég ennyi, nem szeretnék semmi problémát magamnak. És tessék, itt van. Itt jön ki a földből az öntöző cső. Ja. Úgyhogy az biztos, hogy az itteni földeknél valahol az öntözésre szolgál. A tónak a vize, ugye? Igen, arra gondoltam, hogy a tó vize az itt a környező földeknek az öntözésére is szolgál, nem csak horgásztó. Hát onnan jöttem, ott messze látható az a építőanyagokat gyártó, vagy burkolóanyagokat gyártó cég. Itt is van öntözéshez egy csatlakozás. És ott messze távolba fák, bokrok mögött látszik a kamion. Úgyhogy most oda megyek, aztán ott fogom eltölteni a nap hátra levő részét, meg az éjszakát, és holnap hajnalba indulok tovább. Reggelt kívánok mindenkinek! 2017. harmadik hónap 27-e van. Reggel 4 óra 20 perc. Kezdődik a hét. Indulás.
újra is, remélem. Nem igazán látok semmit. Eljött, jó van. Amint látható volt egy ilyen nem túlzottan komfortos helyen kellett tölteni a vasárnapot. Hát. Ilyen is előfordul. Még néhány kilométer és Franciaországba érkezünk. A mai terv elmenni, ameddig csak lehet. Kihasználom a 10 órás vezetési időt, aztán megyek, haladok. Érkezünk Franciaországba, sőt már meg is érkeztünk a Rajna folyó fele. Most a határon lassítani kell a határellenőrzés miatt. Aztán haladunk tovább. Hát itt az éjszakai autókázásban ez az egy, ami úgy nagyjából megtöri az egyhangúságot, hogy olykor-olykor beleszalad az ember egy fizető kapuba. Próbálom megcélozni itt ezt a 30-as táblával ellátott kaput, remélem, hogy ki fog nyílni időbe. Itten és megvolt, ja. És már is haladunk tovább a nagy sötét hajnalba. 5 óra 12 percet mutat az óra. Ugye hétvégén óra átállítás volt. Egy órával előrébb kellett állítani az órákat. 3 fokot mutat a hőmérő, úgyhogy nincs ez a nagy meleg. A fizetőkapuhoz érkezünk. Kapcsolok egy tempomatot, és ő majd tolja neki kövérgázzal, ahogy kell. Aki esetleg nem látta volna a kamionsofőr éjszakai munka című videót, annak egy kis üzelítő az éjszakai munkából. Talán itt sikerült bemutatni, hogy mennyire intelligens és nagy tudású ez a tempomat, amit ebben a szerkezetben beépítettek. Ugyanis ismeri a domborzati viszonyokat. Benne van a agyába. És jön az emelkedő és visszavált. Nem várja meg, még a fordulat visszaesik, nem tudom én, 800-ra,
hanem tudja, hogy emelkedő következik, és már az emelkedő alján visszapakol egyet, sőt, van olyan, hogy kettőt. Van olyan, hogy kettőt vált vissza, és tolja neki, ami a csövön kifér, és amikor fölérünk a tetőre, akkor pedig elveszi a gázt, és így átbuktatja a dombtetőn a szerkezetet. Most elvette a gázt, mert itt már fönt vagyunk a púpon, fölváltott 12-be, és itt most gurulunk lefelé. Úgyhogy félelmetes, hogy mi adatmennyiségben van táplálva az agyába. És a tartós fék, a retarder vagy intarder, az is nagyon-nagyon hatékony. Be van állítva a tempomat 86-ra, engedi gurulni 89-ig, és nem gurul tovább. Nem gurul gyorsabban, eddig akármilyen lejtőn mentem, megfogja. Véleményem szerint ebbe a járműbe már az az elektronika van beépítve, ami az új generációs Scania-ba is van. Legalábbis nem hiszem, hogy túl sok eltérés lenne a kettő között. És fölértünk a dombra, és elveszi a gázt. Nem vette el a gázt, ő tolja neki tovább, használjon. De ez a kisebb autó, ez meg miért nem megy? Vajon? Még 80-nal sem megy. Mi lehet a probléma? Igen, most a távolságtartó bekapcsolt. De akkor beljebb húzódok egyel. Lassan, nyugodtan halad az autópályán. Hallgassunk egy kis zenét. We'll be right back.
tudom, az előbb látható volt-e, vagy észrevette valaki, hogy gurult lefelé a jármű a lejtő, 89-el, leértünk a lejtő aljára, ugye a tempomat 86-ra van beállítva, és az elektronika nem hagyta, hogy visszalassuljon 86-ig, hanem a lejtő alján már 89-nél elkezdte neki adni a gázt, a tolóerőt, úgyhogy lendületből 89-el mentünk neki az emelkedőnek, és a hagyományos tempomat pedig az hagyná visszaesni, visszalassulni egészen 86-ig, és csak akkor kezdeni el nyomni neki a gázt. Ez viszont ugye, mivel tudja, hogy emelkedő fog következni, ezért nem engedte visszalassulni, hanem tolta neki 89-el. Úgyhogy szenzációs, zseniális, nem is tudom, mit mondjak még. Nagyon, nagyon okos, intelligens, nagy tudású, nem is tudom, milyen jelzőkkel lehetne még illetni ezt az elektronikát. Most is 9-be megyünk fölfelé, és 1600-as fordulatnál váltott egyel följebb. Na, megérkeztünk a 80-as számú főúthoz. És itt már megint eléggé összesűrűsödött a jó nép, én úgy látom. Múltkor is ott a körforgalomnál, amikor legutóbb erre jártam, ott eléggé komoly nyüzsi volt, meg torlódás, meg mindent, be se lehetett hajtani a körforgalomban, mert körbeálltak a járművek. Na most majd meglátjuk, kiderül. Kiderül, hogy hogy sikerül behajtani a körforgalomba. Azt nézem, hogy itt a bal oldalon. Most itt két sávba megyünk, és a jobb oldal elmegy a körforgalom mellett. A bal sáv meg bemegy, vagy pedig itt összeszűkülünk egyre. De úgy látom, hogy itt összeszűkül egy sávra, és majd ott a körforgalom előtt megy szét a nép, hogy ki merre. Igen, igen, hát itt mindenki megy bele a körforgalomba. Köztük én is. Bekapcsoltam ezt a visszagurulást meggátló elektronikát. Az egy nagyon-nagyon jó dolog itt az automata sebességváltónál, hogy nem engedi visszagurulni. És zseniális a sebességváltója, a kuplungja. Az is szenzációs ennek a járműnek. Épp hogy hozzáérek a gázpedálhoz, és akkor nem a motor kezd felpörögni, hanem köszönöm szépen, hanem kezdi mozgásba hozni, alapjáraton kezdi mozgásba hozni a járművet, úgyhogy szenzációs. Nem az van, mint a régebbieknél, hogy nyomod a gázt, és akkor semmi, elkezd pörögni a motor, és akkor egyszer csak ugrik egyet. Úgy gondolkozik, hogy most elinduljunk, ne induljunk ki. Ahogy hozzáérek a gázpedálhoz, abban a pillanatban már szépen, finoman kezdi gurítani. Megérkeztünk az N80-as, úgy tudom, úgy
rémlik, hogy az N80-as számú főútra megyünk Limózs felé. A második járat lesz a közszolgálatban. A mely határa? Ő meg bent marad. Jó. Látod a második járat? Szabadj ki. Közben szépen kisütött a nap, nagyon szép derült idő van, 8 fok. Kérem, szélvédőt elnézve, látható, hogy itt a tavasz, mert bogár alkatrész hegyek. Na hát itt van egy parkoló, most megint úgy van, hogy 28 percnyi vezetésem van még, de nem kockáztatok, benézek én ide. És hogyha van hely, már pedig délután 4 órakor miért ne lenne. Így hát megállok én itt. És úgy látom, hogy itt a szélső hely, az nekem van itt fenntartva. Ugye mivel én nekem ez a kedvencem. Én ide szépen leparkolok. Tegnap takarítottam le a szélvédőt gyönyörűen, szépen, teljesen tisztára, tele van bogárral. Na kérem, itt lesz eltöltve az éjszaka, aztán holnap hajnalban megint indulás tovább. Jó reggelt kívánok! Tilinkó! Elszökött a levegő valahol. Azért megy ez a tilinkó. Mi van ma? 2017. És március 25-e? Ja. Tegnap itt elállítgattam a szinteket, úgyhogy most visszaállítom, de eléggé lejtős úton állt a jármű. Ja. Navigáció hangját is visszakapcsolom. Nézzük, hogy állunk. Igen, a húzó tengelyen ott még eléggé alacsony a szint. Na most már emeli. Na szóval 25-e van. És indulás. Indulás a lerakóhelyre. Amint látható, itt is azért a parkoló megtelik. Estére, reggelre. A kollega beállt ide keresztbe, de elférünk tőle. Na most már jó a szint. Tegnap letakarítottam a szélvédőt a madaraktól, vagy bogaraktól. És most meg csöpörög az eső. Esegett az eső.
tegnap nem is láttam, hogy itt is van egy parkoló. Szirénázva, meg egy mágneses kék villogóval, és jobbról kellett, hogy kikerülje a személyautót, mert az nem húzódott le. Hihetetlen. Hihetetlen. Na mindegy, hát vannak még csodák. Amit látható, szépen kivilágosodott, már Bordót is elhagytam, és nem sokára francia-spanyol határhoz fogok érkezni. Mint látható, ott már láthatók a hegyek. Az talán már Spanyolország, ha már még nem. Az még nem, még azért az egy kicsit talán odébb van, de majd kiderül nem sokára. Na kérem, hát az a hegy, ami látható volt, az még Franciaország található. De viszont most meg a francia-spanyol határhoz érkezünk. Itt van az utolsó francia fizetőkapu. Sorra menjek. Hát... jövök ide. Itt viszont meg kell állni. Aha, meg se kellett állni, csak elég volt kellőképpen lelassítani. És már is megyünk tovább, és még néhány méter átlépünk Spanyolországba. Bidassoa! Jól olvastam, az a folyó neve. Ez a határfolyó, és innentől már Spanyolországban járunk. Na, most jön a polícia, akkor ezt megúsztam, úgy látszik, mert most állt be ide a kontrollplachoz a rendőrségi jármű, és lehet, hogy mostantól fogják molesztálni a jó népet. Valami folyótorkolat, jobbra tőlünk a tenger, és itt egy öböl. Hát most apály van, mint látható. De a múltkor ott fönt volt a víz, magasan. A spanyol hegyek között megy a pálya, az autópálya, és azon pedig megy a kamion, meg a többi sok autó. Itt már intenzíven zöldül minden. Még néhány nap, és teljesen zöld lesz, az az én érzésem.
lehet, hogy le van zárva a lehajtó? Nekem itt kéne kimennem. Azt mondja a navigáció. Hajtsuk le az autópályára. De nem. Jó, oké, itt ki lehet menni. Jó van. Csak a pályáról a szélső sávot zárták le. Jó. Na mondom, az szuper, hogyha le van zárva, akkor egyel tovább kellett volna menni, azt a túloldalon visszajönni. Gondolom én. Tehát így most nyitva van, mégis csak a lehajtó, csak itt dolgoznak a felüljárón az emberek. Hát az a helyzet, hogy most megint nem kell keresgélnem a céget, mert voltam én már itt. Méghozzá ennél a cégnél az első fuvarom az ide. Ehhez a céghez irányult, és menet közben már beugrott, hogy is volt ez, meg hol is volt ez. Úgyhogy... Jó, de balra megyünk. Nem kell most keresgélni, hanem már tudom, hogy mit kell csinálni, hogy kell, hova kell menni. Úgyhogy ez így teljesen rendben van. Remélem, hogy rendben is lesz, nem jön senki. Habár van itt egy gyorsítósávon. Hogyha netán jön is valaki, akkor itt el tud menni mellettem, de nem kell. Úgyhogy rövidesen ott vagyok a lerakóhelyen. Szerintem ezzel itt a fuvar vége, szerintem útközben már nem nagyon lesz semmi érdekes, rövidesen odaérek, úgyhogy ezzel itt a fuvar vége. De itt a videó végén szeretnék kérni még egy icipici figyelmet. Az lenne a kérésem, bizonyára vannak többen, akik más videósok, más kamionos videósok csatornáját is szokták látogatni, hogy legyenek kedvesek felhívni a figyelmet a Kamionos Videók című Facebook csoportra, hogy tudomást szerezzenek róla, hogy ott hallgat Peti barátom, szorgalmasan megosztogatja más videósoknak a videóit is, meg YouTube csatornáját, és elképzelhető, hogy ők erről nem is tudnak, nem is hallottak. És hát én azt mondom, hogy nem elhanyagolható, mert tudomásom szerint már több mint 11 000 látogatónál tart a csatorna, vagyis hát a Facebook oldal, úgyhogy szerintem az elég jó reklám, hogyha ott meg van szellőztetve, hogy ki milyen videókat és hol csinál és hol lehet ezeket elérni. Úgyhogy kérem tisztelettel, hogy így hozzászólásba hívjátok fel a más videósok figyelmét is, hogy van egy ilyen, hogy kamionos videók, és ott akár lehet üzenetet küldeni, hogyha új videó érkezik, mert azért azt én nem hiszem, hogy Peti állandóan mindenkinek a csatornáját nyomon követi, és akkor figyeli, hogy mikor vannak új videók. Úgyhogy üzenetbe föl lehet hívni a figyelmet, hogy na, kiraktam egy új videót, ez és ez a linkje. Jó, köszönöm szépen, csak ennyi lett volna. És akkor most következzenek az említések, úgyhogy akit nem érint a dolog, aki nem kíváncsi rá, az akkor ne nézze. Ezt tudom csak mondani. Na hát, kezdjük. Nem lesz rövid, de elég hosszú lesz, ugyanis 47-en kérték, hogy legyenek megemlítve. Először is Nagy Balázs kért említést Székesfehérvárról. Aztán Pufók Franco, ő a tengeren túlról kérte, hogy szeretném, azt mondja, hogy Madárfüttyös, jó estét kívánok! Megemlítést szeretnék kérni Vas László, tengeren túli veterán,
az Aszfaltbetyárok a világban nevű Zelló csatorna oszlopos tagja részére. Úgyhogy üdvözletem innen is Vas Lacinak, a kanadai fenegyereknek, tengeren túli legnagyobb veteránnak. Kedves Dániel Lehel Erdélyből írt egy elég terjedelmes üzenetet, amit most nem olvasnék be teljes egészébe. Azt mondja, hogy sokat tanult a videókból, és végül is sikerült neki 2016-ban a CE jogosítványt megcsinálni. És azt írja, hogy kamiont nem biztos, hogy fog vezetni, de tűzoltóautót az biztos. Úgyhogy gratulálok, és sok sikert kívánok neki a továbbiakba. Major Dávid kért említést Tatabányáról. Guledza Alex Dominik, ő pedig Budapestről kérte, hogy említsen meg a nevét, és bízik benne, hogy előbb-utóbb találkozni fogunk, mert ő is sokat jár Ausztriába, Csehországba, Németországba. Hát bízom benne én is, és javaslom, hogy ha van mobil interneted, akkor ezt a Zelló nevű alkalmazást töltsd le a Play áruházból, Zelló két L-lel. Ez egy ilyen internetes CB rádió, már sokszor beszéltem róla, és akkor van itt egy olyan csatorna, hogy Magyar Aszfaltbetyárok a világban. Ez a csatornának a neve, és ott szoktam szerepelni többek között én is, és még rajtam kívül sokan mások, és így ennek a CB rádiónak a segítségével megtudjuk mindig, hogy ki merre jár, és akkor esetleg hol tudunk összefutni, és nem egyszer, nem kétszer volt már ilyen találkozó, és van egy ilyen Facebookos zárt csoport is, ahova igazából olyan személyeket szoktunk bevenni, akik ugyebár részt vesznek itt a Zellóba, ugye bent van, fönt vannak a csatornán, és akkor onnan ismerjük is egymást, ha más nem így hangról. Aztán Szabó Bálint küldött nekem egy linket, ahonnan Jáksó Laci hangját le lehet tölteni, és a tabletre lehetne telepíteni, de hát az a helyzet, hogy nekem itt a tableten már a NextGen nevű iGo program van telepítve, ezt vásároltam meg, és ennek teljesen más a szerkezete, mint a régebbi iGo-é, úgyhogy, és itt én azt hallottam egy nagy tudású barátomtól, aki nagyon mélyen benne van ezekbe a dolgokba, hogy itt ennek a hangfájai olyan mélyen el vannak rakva, hogy nocsak, alig lehet megtalálni, de nem célszerű belepiszkálni, mert az meghűítheti a programot. Úgyhogy maradnak azok a hangok, amik vannak, és akkor legfeljebb majd, ha már nagyon unom, akkor beindítom a régi iGo-t, és akkor onnan pedig úgy csinálom, hogy a tableten kikapcsolom a hangot, a régi iGo-n bekapcsolom a hangot, és akkor így lesz Jáksó hang, ha nagyon ragaszkodok hozzá, de köszönöm szépen a linket, nagyon szépen köszönöm. Buri Tamás Kiskunfélegyházáról és Orgoványról kért említést. Pap Nimród kért egy említést, és azt írja, hogy nagyon jól csinálom, amit csinálok, és kéri, hogy legyenek továbbra is videók. Gabai Gyula kért említést Tömör Brigitta és ifjabb Gabai Gyula leendő kamionos részére. És aztán Huszár Patrik Ózdról írt, hogy szeretne említést kérni. Balcsi Stefanides írja, hogy ugye tavaly, mikor munkahelyet váltottam, azt mondtam, hogy a cég neve az egyelőre nem publikus, ahol dolgozom. Az továbbra sem publikus. Ha valaki nagyon-nagyon szeretné, akkor esetleg privát üzenetben elküldöm neki, hogyha érdeklődik a cég iránt, hogy jönne ide dolgozni esetleg, akkor arról lehet szó, de nagy nyilvánosság előtt nem szeretném. És kéri, hogy küldjem át az új intro klipjeit. Hát, sajnos ezt nem tudom.
magát az intrót azt át tudom küldeni, már a klippek, amik voltak, hát azt nem is tudom. Talán még elő tudom ásni, de nem vagyok benne 100%-ig biztos. Aztán Helbert Ferenc kért említést Orosházáról, aki azt írja, hogy nagy rajongó. Karsa Sándor, szervusz Sándor, üdvözöllek. Ő is kért említést a 300. videó alkalmából, és itt írja, hogy megemlítés gyanánt szeretném megköszönni Zoli bácsinak azt a rengeteg szórakoztató és tanulságos órát, amit a videóival létrehozott. Remélem lesz 600. videó is, ahol majd megemlítés gyanánt meg lehet majd köszönni a következő 300 videót is. Minden jót, Sanyi! Hát köszönöm szépen! Bízom benne, hogy úgy lesz. Bíró Gábor úgy szintén említést kért, de ő azt írja, hogy érdekes, ugye vannak sokan, akik ellenezték ezt a megemlítősdit, és írták is, hogy mi értelme van ennek, semmi értelme, tiszta hülyeség, stb. Stb. És gondolom ő is egyike ezeknek a nézőknek, akik Bíró Gábor azt írja, hogy bár sok értelmét nem láttam a megemlítéseknek soha, de ha most van egy utolsó és megismételhetetlen alkalom, akkor élnék vele. Mivel az összes videót láttam, a 300-ról sem fogok lemaradni. Köszi. Hát, én köszönöm szépen, hogy írtál. És remélem, hogy ez most egy kissé jól esik, hogy elhangzott a neved és az üzeneted a videó végén. Dörömböző Máté írta, hogy szeretne megemlítést kérni, és boldog születésnapot kíván testvérének, Tóth Viktóriának. Hát erről kicsit lecsúsztunk, mert ő neki március 28-án volt a születésnapja, a 21-dik, de hát így utólag kívánok neki nagyon boldog születésnapot, és Pécsről jött az üzenet. Surányi Dávid írja, hogy szeretne megemlítést kérni Csengerből, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből. Gillány Rihárd, Gilla, Szent István, Szent Istvánról ezek szerint. Kovács Márk a YouTube csatornája bemondását kéri. Hát elküldte itt a linket, de hát én ezt most itt nem tudom beolvasni, bemondani. Kovács Márknak hívják az illetőt. Vilk Dávid Siófokról üdvözletét küldi, én is üdvözöllek, Dávid, sok sikert kívánok, úgy látom, haladsz előre szépen a jogosítványal, vagy talán már meg is van, vége van a vizsgáknak, már nem is tudom most, hogy hol tartunk. Domán Tamás Budapestről kér megemlítést, azt mondja, hogy Ősz Ádám írja, hogy hallotta, hogy a 300. videóban lesz az utolsó, és szeretne megemlítést kérni családomnak, kutyámnak, Pimpinek, osztálytársamnak, Márknak, Tibinek, és persze magamnak, Ősz Ádám Üllőről. Jó, megtörtént az említés. Hát itt Cseke Lajos írja, hogy Csekes Lajos, Bucs, Szlovákia. Akkor itt nem tudom, lehet, hogy Cseke vagy Csekes, itt ezt nem tudom, de majd ő ne haragudjon meg érte nekem, így lett ideírva, úgyhogy így tudom csak beolvasni, Bucs, Szlovákia. Kravalics Bence kért említést még itt a következőként. Cikora Zsolt írja, hogy üdvözletét küldi mindenkinek Ceglédről, csak így tovább milliónyi balesetmentes kilométert kíván. Szalinka Gábor Petőfi szállásról, Farkas Krisztián, azt ő írja, hogy véleményem érdekelné a Gartnerről és a Waberelszről, mert ő full pártatlan a két céggel kapcsolatban,
és most csinálja a CE kategóriás jogosítványt, és azon gondolkodik, hogy melyik céghez menjen, mint kezdő, mit javasolnék, minek, mi erről az én véleményem. Hát én azt mondom, hogy mindkét cég jó kezdők számára. Most ez attól is függ, hogy melyik van közelebb a lakhelyhez. Ugye, hogy most ugye a Gartnernél Lambachba kell kijárni, Zalaegerszegről megy busz. Hogyha ő neki Zalaegerszeg közel van, akkor célszerűbb a Gartnerhez menni. Ha viszont Budapest van közel, akkor célszerűbb a Waberershez menni. Vagyis hát most már valamelyik alvállalkozó franchise céghez. De én azt mondom, hogy kezdésnek a Gartner az egy kicsit, hogy is mondjam, kemény, hogy úgy fogalmazzak, mert ott ilyen elég rövid fuvarok vannak, pörgős, mindennapos lerakodás, felrakodás, esetenként gyűjtő fuvarozás is beesik, hogy több helyről kell összeszedni az árut, vagy éppen több helyen kell szétteríteni az árut. Úgyhogy a Waberersnél meg azért általában hosszabb fuvarok vannak, ott egy kicsit olyan nyugisabbnak mondható. Nem tudom, hát ezt ő neki kell eldönteni. Én a videókba bemutattam ezt is, bemutattam azt is. Hát ha még van sok-sok ideje, akkor javaslom, hogy egy-két videóra nézzél rá, aztán próbáld meg leszűrni belőle, hogy melyik cég milyen. Pap Norbert írja, hogy ha van rá lehetőség, akkor Debrecenből szeretne említést kérni, ami meg is történt most ezzel. Kacsó Szabolcs szeretné, ha bemondanám a nevét, ő Erdélyből írt. Sándor Tibor, ha már utolsó megemlítés, akkor mi is szeretnénk benne lenni Bettivel, Bondor Bernadett és Sándor Tibor Budapestről. Jó egészséget és sok videót kívánnak. Kugyela Albert említést szeretne kérni Szarvasról a 300. videóba. Szeretném megemlíteni Kárász Norbert Bernárdót, és kívánok neki további sok sikert innen. Azt mondja, hogy Szabolcs Szegedről írt, említést kért, és kérdezi, hogy mi van Csabival, Hornyák Csabival. Hát Hornyák Csabi most egy ideje nem készített új videót, mert nem dolgozott olyan helyen, és nem tudom, hogy mi lesz a folytatás. Hát talán Csabinak kéne írni üzenetet a Facebookon, vagy a YouTube csatornájához, és akkor ő hát, ha bővebben tudna erre válaszolni. Én sajnos nem tudok nyilatkozni helyette. Bíró Dániel a Kótai Zoltán videóit kedvelők Facebook csoport egyik adminja kért említést, és ami meg is történt, és köszönöm szépen nekik a Facebook csoportnál nyújtott munkát, hogy ott rendbe tartják a dolgokat és felügyelik a csoportot. Köszönöm mindannyiuknak, mert többen vannak, most név szerint nem tudom megmondani, sajnos bocsássa meg nekem mindenki, de név szerint most nem tudok mindenkit elsorolni. Kálmán Zsolt Márk kért megemlítést, és Németországból, Offenbachból Steffi kérte, hogy említsen meg, és írja, hogy ha arra járok Frankfurt-Offenbach környékén, akkor örömmel látna vendégül. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, élni fogok vele, hogyha arra felé járok, és el nem felejtem, mert ugye sok mindent elfelejtek, mint például a videó elején is. Most visszanéztem a videó elején a bevezetőt, és én ott módszeresen 2004-et meg 2003-at mondtam, holott 2014 és 2013 volt a helyes év. Na mindegy, ha el nem felejtem, akkor jelentkezni fogok mindenképpen. Kohut Dávid kért megemlítést. Tóbi Zsolt Nagykőrösről kíván balesetmentes közlekedést és további jó videózást. Köszönöm szépen. És ismét egy YouTube csatorna,
Tőkés József Roland Marosvásárhelyről kéri, hogy említsen meg a YouTube csatornáját, amiről elküldte a linket, de hát sajnos ezt megint csak én itt nem tudom elmondani, hogy mi ennek a YouTube csatornának a linkje, esetleg így, hogy Tőkés József Roland, így lehet, hogy meg lehet őt találni a YouTube-on. Esetleg a csatorna nevét célszerű lett volna ide beírni, gyerekek, de hát most én sajnos nincs itt nincs internetem most a mobil internetnél, olyan helyen álltam meg, ahol nincs közelbe olyan szolgáltató, ahova tudnék csatlakozni, és most nem is tudok ránézni, hogy mi lehet a neve annak a YouTube csatornának. És aztán Pákó Dávid Szlovákiából írt üzenetet, amiben sok-sok kilométert tettünk meg együtt, így a képernyőn keresztül, ezt írja, és kíván további sok erőt, egészséget, köszönöm szépen. És aztán Bagyarik Róbert írt Öreklakból, aki úgy szintén nagy rajongója a videóknak, és azt írja, hogy ugye 202. videóig folyamatosan látott mindent, de hiányolja a további videókat, ugye, amit szépen folyamatosan rakosgatok én vissza, ugye készítettem is egy olyan videót, hogy változások a videókkal kapcsolatban, azt hiszem ez a címe, amiben elmondtam, hogy ugye még a Gartnernél azt kérték, hogy a videókban ne legyenek benne a felrakó helyek, és ezért kérték, hogy vegyem le a videókat, és módosítva tehetem őket vissza. Na most én már eljöttem a Gartnertől, ugye, és akkor írták többen, hogy most akkor mi a bánatnak módosítom én még mindig a videókat, amikor már nem is dolgozom a Gartnernél. Hát azért, mert én ezt megígértem, hogy módosítani fogom a videókat, ugye vállaltam, és nem szeretnék én semmiféle problémát ebből, ugyanis hogyha a Gartner itt panasszal él amiatt, hogy szerepelnek a videókba olyan cégek, amik szerinte nem kéne, hogy szerepeljenek, és esetleg itt a YouTube-nál panasszal él, bejelentést tesz, vagy éppen valamelyik cég, amelyik látszik ott a videóba, az esetleg panaszt tesz, akkor abból nekem kellemetlenségeim lehetnek, sőt, az sem kizárt, hogy betiltják a csatornát. Azt viszont nem szeretném, meg gondolom a kedves nézők sem szeretnék, úgyhogy így még egy darabig el kell viselni azt, hogy itt jönnek továbbra is szerdánként a módosított videók, amik régebben már láthatóak voltak egyszer, de most újra kikerülnek. Sipőc Ádám írja, hogy megemlítést kérünk Sipőc Ádám és Kunderman Bence ajkáról. Baglyos Tamás és Cinkos társa Teudán Zoltán Márk is kér említést, amit köszönnek szépen. Petrik Zsolt, aki Nyírturán lakik, ő kért még említést. Na már a 44-nél tartunk, kitartás, nem sokára vége. Comba Máté írja, hogy megemlítést szeretne kérni a 300. videóban édesapjának, Comba Gézának és természetesen saját magának, Comba Máténak, Kisvárdáról. És köszöni szépen a sok fuvar videót, amit feltöltöttem. Aztán Cseh Patrik kért említést, és azt mondja, hogy Farkas Bálint Úriban lakik, és megemlítést kért. És végül utoljára, de nem utolsó sorban, Kántor Ricsi. Üdvözöl Szlovákiából, Nagymegyerről, és említést kért. Ő volt a 47. Az újságoknál ugye úgy mondják, hogy labzárta után érkezett. Hát itt nálunk is érkezett labzárta után vasárnap egy kérés. Bálint András írt, hogy fiának, Bálint András Milánnak lesz a születésnapja, és ehhez kérő említést. Úgyhogy ezúton kívánok nagyon-nagyon sok és boldog születésnapot Bálint András Milánnak, üdvözlettel. Ezennel
ennek vége, a megemlítés című rovatnak is vége, továbbiakban ne küldjetek ilyen kérést, mert tényleg annyira kevés jött már, hogy mit tudom én, így havonta egy-kettő, hogy nem, úgy látom, hogy nem érdemes energiát belefektetni, hogyha esetleg valami olyasmi dolog történik, vagy valakivel kapcsolatban történik valami olyan, akkor az természetesen bemondom a videóba, elmondom, de így külön ilyen, hogy megemlítés rovat itt vége lett. Nagyon szépen köszönöm a segítséget Hallgat Peti barátomnak, mert ezt a szép kis listát, ezt ő neki köszönhetjük, ő gyűjtötte ki a Kamionos Videók című oldalról, ott is az üzenetekből ezeket az üzeneteket, és szedte itt nekem szépen egy dokumentumba össze, úgyhogy levette az én vállamról, amit még egyszer itt nagyon szépen köszönök neki. Na hát további gyönyörű szép napot kívánok mindenkinek. Sziasztok, a viszontlátásra, kezit csókolom. További minden jót.